Pirhet Gábor vagyok, itt élek Pápán, feleségemmel, 2 éves kisfiammal együtt. 37 éves vagyok, gépész végzettségű. Kerékpárra járok dolgozni, épp azon oknál fogva meg közel lakok a céghez, és szeretek sportolni. Ismerőseim és barátaim meséltek erről a cégről, és kíváncsi voltam egy ilyen szöbödei üzemre, ezért beadtam a jelentkezésemet. Felvettek segédmesterként, mivel a végzettségem gépész, és sikerült az idei évtől feljebb lépnem szövőmesternek. Három éve dolgozok itt, és úgy gondoltam, hogy a feleségemnek is jó lenne ez a munkahely, mert a cég eléggé családbarát centrikus, sokat tudunk itt találkozni, mint hogyha más munkahelyre ment volna el dolgozni. A feleségem 4 hónapja dolgozik itt, mikor megtudták az itt dolgozó hölgyek, hogy itt fog dolgozni, kérdezték tőlem, hogy nem féltékeny-e. Mondtam, hogy nem az a fajta, közölték velem, hogy de, majd lesz. Tevékenység körömhöz tartozik, szövőgépek felügyelete, gépek karbantartása, ezzel a termelésnek az elősegítése, a gépek átállása a különböző alapanyagok és szövet felhasználáshoz. Legtöbb probléma pont ezekből adódik, ezeket nap mint nap meg kell oldani, különböző kihívásokat jelent, mert mindegyik más és más probléma megoldást igényel. 2014-ben a cég új gépeket szerzett be, és így lehetőségem volt kikerülni az olaszországi Itema céghez, 1 hetes tanfolyamra 2 gépkezelő kollégámmal együtt, ahol megtanultuk a modernebb technikával működő szövőgépnek a kezelését. Hasznos volt az olaszországi tanfolyam, ez addigi szövőgép ismereteimet tovább gyarapíthattam. Itt a cégnél nagyon baráti a légkör, elég kiegyensúlyozott kapcsolatokat tartok fönn mind a mesterekkel, mind pedig az itt dolgozókkal, ami szerintem fontos egy munkahelynél a mindennapi feladatoknak az ellátásához. Olyanoknak ajánlom ezt a munkaköri tevékenységet, akik szeretik azt, hogyha változatos. Nem ugyanaz a monoton munkavégzés folyik.